Közel 10 érmes helyezéssel gazdagodtak az utóbbi idők legjelentősebb versenyein a Szombathelyi Sportiskola teniszezői. Az ifjú sportolók Budapesten a korosztályos fedett pályás országos bajnokságon, valamint a Marcaliban megrendezett országos iskolatenisz bajnokságon is remekeltek. A játékosokkal teljes mértékben elégedett vagyok. Az utóbbi időkben nagyon komolyan vették az edzéseket, minden feladatot megcsináltak. Sikerült nagyon jó eredményeket elérni a kicsiknek is és a nagyoknak is. Az országos bajnokságon Kovács Barbara a harmadik helyezést ért el, az kiemelkedő eredmény. Akikkel fel kell venni a versenyt, azok mind jobb körülmények között teniszeznek. A Szombathelyi Sportiskola teniszezői a téli időszakban kizárólag salakon gyakorolnak. A budapesti fedett pályás országos bajnokságot azonban kemény borításon rendezték, így az U16-os korosztályban szereplő Kovács Barbara komoly hátrányban volt a többiekkel szemben. Én végül is nagyon elégedett vagyok harmadik helyen, mert annak ellenére, hogy negyedik kiemelt voltam, nem lehetett rá számítani, hogy bekerülök a négybe, mert hát nagyon erős a mi korosztályunk. A kisebbek az országos iskolateniszbajnokságon léptek pályára. A Marcaliban megrendezett versenyről összesen 7 érmet hoztak haza a szombathelyi gyerekek. Az egyik első helyezést a Gotthárd iskola harmadik osztályos tanulója Jámbor Marcel gyűjtötte be. Sokat edzettünk, és nagyon kemények voltak az edzések, és figyeltem a labdákra minél jobban. És ugye próbáltam beütni a pályába a labdákat. A sportiskolások jelenleg Szó Dániel és Szabó Hajnalka irányításával még a sportligetben felállított sátorban gyakorolnak. Hamarosan azonban elkezdődik a szabadtéri idény is, melyen folytatni akarják a vasi gyerekek a fedett pályás időszak sikereit.